Sziasztok! Szeretném nektek bemutatni a Sonic Santa utánfutó skriptet. Először is tolass rá az autóval az utánfutóra, majd menj közéjük, és csatold fel. Ezután fogd meg a csörlőt, húzd rá arra a kocsira, amit fel szeretnél rakni a trélerre. Menj vissza, nyomj rá a csörlőre, és automatikusan felhúzza az autót. Ha le szeretnéd csatolni, csináld meg ugyanezt visszafelé. Nyomj rá a csörlőre, leengedi az autót, majd húzd vissza a helyére a csörlőt. Ha az autóról le szeretnéd csatolni az utánfutót, akkor nyomj rá a lecsatolás ikonra, zárd le, és kész is vagy. Köszönjük, hogy megnéztétek ezt a videót! További tartalmakért kövessetek be, lájkoljatok, és írjatok ötleteket, amiket szívesen látnátok a szerveren. Csatlakozzatok a Discord szerverünkre is, hamarosan nyitás, és egy izgalmas event veszi kezdetét, amiről egyelőre még nem árulhatunk el semmit. Vigyázzatok magatokra, jó játékot, és találkozunk a szerveren. Sziasztok!